az nincs megoldva. Kellene egy vonórúd hozzá. Nos, kedves szülők, ezen a héten, csak ezen a héten ikreket is vállalunk. Csak 3-as ikrekig, tovább nem tudjuk vállalni, mert sajnos a kapacitásunk és az érdeklődésre tekintettel előre kell, hogy jegyezzék magukat. Kérem, hívjanak bizalommal. Minden megrendelőnk egy üveg Domestoszt. Most csak egy üveg Domestoszt, és csak önnek. És vegye figyelembe, nézzem még egyszer meg utoljára, és hívjon.